Nem mindegy, kik hoznak döntéseket, és milyen irányba vezetik az országot. A béke ugyanis nem magától értetődő. Tudatos döntés, bátorság kell hozzá, hogy egy ország kimondja, nem kér a háborúból. És nem engedi, hogy idegen érdekek miatt saját fiataljainkat sodorjuk veszélybe. Mi pontosan tudjuk, hogy a háborúnak nincsenek igazi győztesei, a háborúnak csak vesztesei vannak. A béke ezért nem gyengesség, hanem felelősségvállalás. A béke az élet, a biztonság és a kiszámíthatóság választása. Magyarország számára ma a legfontosabb, hogy megőrizze ezt a nyugalmat. Ellenálljon minden nyomásnak, és biztos kezekben tartsa a kormányrudat akkor is, amikor erős nemzetközi nyomásgyakorlás van. A tét nem kevesebb, mint az, hogy milyen világot hagyunk magunk után. Ebben a helyzetben a döntés egyértelmű. A béke, a biztonság és a megmaradás útja a biztos választás. És ez ma Magyarországon a Fidesz és Orbán Viktor.